Nagy szeretettel köszöntöm az egybegyűlteket. Ez egy rapid teszt itt a Mobil Arena YouTube csatornáján, és előttem helyezkedik el tesztalanyunk, amely nem más, mint a Motorola Signature, ami egy prémiumra tervezett termék a Motorolától. Ennek megfelelően nem is nagyon olcsó, mert hogy az ára neki, hát egyről Európában már lehet kapni, ilyen 950-960 euró körül kezdődik, de hivatalosan azt mondták, hogy 1000 euró lesz, de már lehet látni, hogy picit lejjebb mentek, és a magyarországi árazás is úgy néz ki, hogy ilyen 350-360 ezer forint körül fog alakulni. Na most ugye a gyártó elkezd prémium terméket pozícionálni, vagy luxus terméket, ugye nevezik ezt mindenféle módon, de akkor ugye nincs könnyű helyzetben, mert ugye a luxus márka az nem a Motorola, a luxus márka az, aminek van egy iszonyú régi neve és egy nagyon patinás dolog. De meg termék oldalról közelítjük meg, akkor hardware-esen ugye nem nagyon tudsz mit kitalálni, amitől te más leszel, vagy bárki más, de az egyetlen lehetőség erre az, hogy designban mész rá a dolgokra, és a Motorola Signature-en ezt nagyon jól érezték, és ennek megfelelően ez a Motorola Signature, ez egy kifejezetten szemrevaló és szép termék, szóval ha azt nézzük, hogy formatervi szempontból mennyire tudták hozni a prémium érzést, akkor abszolút, és ugye a formatervnek része alapvetően az anyaghasználat is, nekünk ez az olive green árnyalatú tesztkészülék jutott, ezzel a nagyon sejmes, puha, kicsit szövetszerű hátlappal, és hát ugye az a minden Motorola Signature-re jellemző, hogy kifejezetten vékony a telefon, vagyis a Motorola is felült arra a vonatra, ami ez a vékonyítási vonat, ebbe sokaknak beletörött a bicskája, többek között az Apple-nek és a Samsungnak is, de az ő bicskájuk azért törött bele, mert azok már túl vékonyak voltak, ami az üzemidő kárára ment, a Motorolánál pedig viszont megtalálták az arany középutat, ami azt jelenti, hogy ez nem annyira vékony, mint a legvékonyabb vékony telefonok, hanem egy ilyen vékonyabb, mint az átlag, de nem papír, viszont cserébe belefért egy 5200 mAh akkumulátor, ami nem különösebben marha nagy, de ugye az átlagnak megfelelő üzemidőt hoz, és a töltési sebességgel sem fukarkodtak, mert ugye papíron 90 wattot tud, és 50 wattos vezeték nélküli töltést is kínál. Ráadásul a dobozból elő lehet bányászni egy hátlapot, ami kapásból mágneses, hát ilyen gyűrűvel van felszerelve. Ez egy nagyon egyszerű kis gesztus, egy filéres valami, de mégis sokat dob azon az érzésen, hogy igen, valamit még pluszba ad a Motorola a telefon mellé a dobozba, ha már ugye töltőfej nincsen benne. Na, de beszéljünk ugye magáról a készülékről. Ugye ez egy kifejezetten szemrevaló jószág, IP68-as védelme van, és amit még róla el kell mondjunk, hogy 14 darab Millestíri 810H teszten átment, de a Motorola nem specifikálja, hogy mik ezek, viszont azt mondják, hogy relatív jól bírja a hétköznapi gyűrődéseket, tehát hogy lejted, akkor elvileg nem lesz különösebb problémája, ami annak ellenére van így, hogy ha megnézitek a kijelzőt, akkor ez egy nagyon picit minden irányba ívelt. Ez egy AMOLED kijelző egyébként 6,8 hüvelykes mérettel, tehát ez egy relatív nagy telefon, de kifejezetten jó felbontással, mert 1264x2780 pixel tud megjeleníteni, HDR10 Plus kompatibilitással és Dolby Vision kompatibilitással rendelkezik. Az új olvasó kijelző alá van rakva, és hát ugye az volt a nagy kérdés, hogy mit tud ki képminőségben. Na most azt mondja a Motorola, hogy 6200 nit a maximális fényerő, hát ezt a 6200 nitet semmilyen körülmények között mi nem tudtuk belőle kimérni, sőt igazából az volt a benyomásunk, hogy teljes fényerőn, napfényes környezetben kicsit fakóbb, meg gyengébb, mint mondjuk a konkurens csúcsmodellek, vegyünk ide mondjuk egy Galaxy S25 Ultrát, vagy akár egy S26 Ultrát is mondhatok, de azért minden helyzetben jól látható marad, és a 120 Hz-es frissítés az általában megvan, ő ugye tud elvileg 165 Hz-et is, de azt semmilyen, illetve nagyon ritkán bizonyos játékok segítségével ki lehet belőle verni, de mint ez egy LTPO panel, ezért dinamikusan változtatja a képfrissítés annak megfelelően, hogy mit látunk a kijelzőn, de valamint ugye van benne valamennyi DC dimming is, ami hát egy bizonyos fény erősség szint alatt kapcsol be, hogy ugye ne legyen annyira erős a vibrálás, hogy neked bántsa a szemedet, és ezáltal ugye fejfájást okozzon. Szóval ez egy jó kijelző. A telefont körbenézve azt fogjátok észrevenni, hogy a standard gombok megvannak a standard helyeken, egy picit úgy éreztük, hogy felcsúsztak a hangerőszabályzó gombok így a nagyon kényelmeshez képest. Általános oldalon van egy AI gomb, hát szuper, ami ugye mindenféle AI funkciókat indít el, alul megtaláljuk a Type-C portot, van sztereó hangszóró, egy darab nanoszimet lehet beletenni, és jár hozzá egy eSIM támogatási opció, tehát így tudsz belőle dual SIM-et készíteni, valamint ami még fontos talán, hogy az alapcsomagban, tehát ezen az 1000 euró alatti áron is már 16 GB RAM-ot és 512 GB belső tárhelyet ad. Na és ezzel rákanyarodunk a hardware-re, ami a Snapdragon 8
Gen 5, de nem az Elite. Szóval nem a legcsúcsabb Qualcomm megoldás, hanem egy picit a tavalyi szint, de már az is bőven eléggé erős, és ugye egy ilyen nagyon vékony telefonban mindig az a kérdés, hogy milyen a hőháztartása. Ha beletették volna az Elitet, akkor lehet, hogy nem lett volna ennyire stabil, így sem annyira stabil, mint amennyire mások esetleg tudják csinálni, de egy ilyen 68-70%-os GPU stabilitást hoz még a Wildlife Extreme stress testen is, és egyébként pedig az általános rendszersebességgel nincsen probléma, és a melegedés is inkább csak langyosodás, tehát még hogy nagyon megterheljük, akkor sem lesz tűzforró a készülék, szóval, hogy egy ilyen, ez megint csak egy ilyen arany középút, egy jó kompromisszum a teljesítmény kontra vékonyság kategóriájában. A szoftverünk Android 16, most ugye megígérte a Motorola, hogy 7 évig fog majd kapni frissítéseket, hát nekünk ugye ezzel az a gondunk, hogy ígérni bármit lehet, de aztán azt teljesíteni is kell, és a Motorola még mindig nem jeleskedik eléggé a frissítések ütemezése kapcsán, szóval elég sokat csúsznak az éppen elvárt update-ek, úgyhogy ezen reméljük, hogy a Signature esetében tudnak gyorsítani, viszont maga a szoftver, a kezelőfelület, ez a Moto UI, ez kifejezetten letisztult, nagyon stock Android közeli élményt ad, de vannak benne bizonyos ilyen apró gesztusvezérlési trükkök, rázással indítható zseblámpa, meg kamera, egy csomó jó testre szabhatósági opció, always on kijelzés, lebegő ablak és osztott kijelzős mód mind megvan, szóval, hogy egy jó letisztult felület. Van egy-két olyan kvázi bloatware-nek tekintető extra alkalmazás, amit nem feltétlenül kértünk volna, de ugye ezeknek a törlése az teljesen szabadon választott, szóval nyugodtan meg lehet tőlük szabadulni. Ugye mostanában mindig kérdés, hogy mit hoz AI fronton egy telefon, és a Motorola-nál azt az utat választották, hogy mindenkivel partnerkednek, akit találnak, szóval a Microsoft Copilot épp úgy megtalálható benne, mint a Google Gemini vagy a Perplexity, tehát sokféle módon dolgozik az AI. Ezek ugye fönn vannak külsős alkalmazásként is, de ebbe az AI gomba is be van építve egy olyan menü, aminek a segítségével ugye különböző funkciókat tudsz elérni, amik ilyen Motorola specifikusak, tudsz készíteni képet az Image Studio-val, lehet készíteni matricát, van diktafon, ami a nagy nyelveken ér, de magyarul speciál pont nem, meg van ilyen emlékeztető tér, ami arra jó, hogy felmondasz valamit gyorsan, amit szeretnél, hogy ne felejtsed el, és köztől eltárolja. Ezt megérti magyarul például, de nem tud utána rákeresni magyar nyelven, angolul tökéletesen működik, szóval, hogy egy ilyen a fő nagy nyelveken tökre jó, de a kisebb nyelveken, mint amilyen a magyar is, hát ilyen félkarú óriás, bizonyos dolgokat megért és megcsinál, más dolgokat viszont teljesen negligál, szóval, hogy ezen a fronton még lenne teendője a Motorolának, nem teljesen tökéletes, de ez nem egy tolakodó AI, tehát nem akar állandóan beleavatkozni minden szempontból az életedbe, hanem hogyha szükséged van rá, akkor ott van rá egy dedikált gomb, amit egyébként ki lehet kapcsolni, és akkor mindenféle dolgot megoldhat, de ha nem akarod használni, akkor nem kell használnod. Na viszont, hát ugye nagy kérdés volt egy ilyen vékony készülékházon, mit kezdenek a kamerás felhozatallal, és papíron egyébként elég ígéretesnek tűnik a Signature, mert van rajta 3 darab 50 megapixeles kamera, egy ultraszéles, egy 3-szoros zoom, meg egy főkameránk. Utóbbi 2 optikai stabilizáció is rendelkezik, és kifejezetten jól sikerült. Vannak fura dolgai, tehát, hogy például az ultraszéles kamerából nem tudod kinyerni az 50 megapixeles felbontás, az mindenképpen egy Binnel 12,5 megapixeles képet ad, de a főkamera az nappal és este is kifejezetten jó, a részletesség is jó, a színkezelés is jó, a vonalélesség is jó, a dinamika tartomány, nem mondom, hogy a piac legjobbja, de azért bőven elég frankó, szóval a főkamerával nincsen semmi gondunk. A 2-szeres szenzorzoom, ugye mielőtt elérnéd a 3-szoros optikai zoomot, az egy kicsit gyengébb, ott nem sikerült tökéletesen az algoritmus, ott azért vannak bizonytalanságok vonalélesség kapcsán, meg ott talán egy kicsit a zajosodás is jobban észre lehet venni, de amint ugye átváltunk a telés szenzorra, a 3-szoros zoomnál, az megint remek eredményeket ad, nappal egyáltalán nem jön zavarba, sőt kifejezetten jó képeket csinál, este egy picit bizonytalanabb, de még ott is abszolút vállalható. Ugye amikor eléred a 3-szoros zoom tartományt és elkezdesz fölfelé menni, akkor ugye már szenzorzoomot használ a telés szenzorból. Ez 6-szoros értékig még így azt mondom, hogy nagyjából helye közel rendben van. Ha följebb mész, mert mehetsz, akkor viszont bekapcsolja mögötte az AI-t, és hát oda halucinál dolgokat a képre, amik nincsenek ott, annak érdekében, hogy úgy nézzen ki a végeredmény, mint neked egy szuper zoomos telefonod lenne, csak nem feltétlenül az lesz a fényképen, mint amit egyébként élőben látnál, hogyha elmennél olyan messzire, amilyen messze a témád van. Szóval, hogy ott ez megint ez a kicsit túltolt AI azért az jelen van. Ezt
Van, aki szereti, van, aki nem, mi inkább a nem kategóriába esünk, de a Signature-nél úgy döntöttek, hogy ugyanazt a megoldást használják, mint amit mondjuk a Honor is. Az ultraszéles kamera kifejezetten széles látószöggel rendelkezik, nappal rendben vagyunk, este azért az már érezhetően elfárad, és a videózásnál nagyjából ugyanez a konklúzió, tehát, hogy tud 8K, de ez relatív felesleges, 4K 30 vagy 60-ban is kifejezetten jó videókat csinál a fő kamera, nappal is, este is. A zoom kamera inkább nappal jó, este már ott érezni bizonytalanságot, meg fókusz problémákat. Az ultraszélessel pedig szintén nappal érdemes dolgozni, az viszont nagyon elfárad az esti környezetben, tehát ott azt nem feltétlenül érdemes erőltetni. A szenzorváltás relatív döccenésmentesen megy, nem mondom, hogy a piac legjobbja, de bőven a tolerálható határon belül van az apró döccenés, amikor egyik szenzorról a másikra ugrunk. Szóval a videózásban azt tudom mondani, hogy sokkal jobb, mint amire számítottunk, sokkal jobb, mint amit a Motorola eddig képviselt, úgyhogy mindenképpen látható előrelépés van ebből a szempontból, és ami még előrelépés, hogy a selfie kamera is 50 megapixeles és autofókuszos, aminek az az eredmény, hogy nappal egészen remek selfieket lehet csinálni. Este egy picit a színhőmérséklet eltolódik a narancsárgás irányba, de még ott sem abszolút problémás. A videózásnál viszont inkább csak nappal érdemes dolgozni vele. Ott ugye az EIS használják stabilizációra, ami azért egy picit a fókusz néha megbántja, és este ez hatványozottabban jelentkezik, mint ahogy a képzaj is. De összességében az van, hogy ez egy jó kameraszett, ez egy megbízható, a szenzorokon átívelő egységességgel rendelkező, relatív minden helyzetben abszolút használható kameraszett, egyáltalán nem kell szégyenkezni a Motorolának ennek kapcsán, és ugye az a jó hír, hogy a Razr Fold az gyakorlatilag ugyanezt kapta meg, tehát az kvázi egy kinyitható Signature, majdnem ugyanaz a hardware is, szóval, hogyha ezt a kamera szettet viszik magukkal a felső kategóriában Motoroláék, akkor igazából nincs okunk különösebben a panaszra. Na, viszont üzemidő. De ugye az van, hogy 5200 mAh, papíron 90 wattos a töltés, nekünk egy PD 3.1-es szabványos töltőnk van, azzal 63-64 wattos töltési sebességet tudtunk elérni, de valószínűleg a Motorola-nak a saját töltője kell ahhoz, hogy a 90 watt kijöjjön belőle. Üzemidő szempontjából pedig hoz egy ilyen standard átlagot, tehát hogyha egy nap az simán benne van, ha takarékoskodsz vele, akkor 1,5-2 napra ki lehet tolni, de igazából azért jobb ezt minden este feltölteni. Ugye, ha akarod, akkor mindenféle módon paraméterezheted, mennyire gyorsan történjen az a töltés, de egyébként azt mondanám, hogy nem kiemelkedő, de nem is tragikus. Szóval, hogy sikerült ezt a vékony telefonba, ezt az üzemidő dolgot, ezt relatív jól kezelni. Na és akkor összegezzünk. Ugye itt van egy kifejezetten mutatós, nagyon minőségi módon összerakott, szuper anyaghasználatú, remek dizájnnal rendelkező csúcskategóriás Motorola, amit ugye prémium kategóriába, illetve a luxus kategóriába pozícionál a cég, de szerencsére ez valahogy az árazáson annyira nem látszik. Tehát igen, találsz a piacon olcsóbb telefonokat hasonló hardveres képességgel, ugye a Poco kínálatából. Találsz a piacon hasonló árfekvésben jóval nagyobb akkumulátorral rendelkező készülékeket, mint amilyen a OnePlus 15R. Találsz a piacon jobb kamerás mobilokat, azok rendre egyébként drágábbak, mint a Vivo, az Apple, vagy ugye a Samsung kínálata hozza, de hogy azt lehet mondani, hogy ez egy jól balanszolt, jól kitalált telefon, vannak bizonyos kompromisszumokat meg kell hozzá, de összességében azt mondom, hogy ami fontos volt, arra figyeltek, ami fontos volt, arra tettek annyi effortot, hogy minőségi legyen az eredmény, ugye gondolok itt a kamerákra vagy az üzemidőre, és alapvetően egy különleges, relatív ritka és kifejezetten nívós készülékről van szó. Hát ha a Motorola ezt a prémium dolgot szeretné fenntartani, akkor nagyon-nagyon fontos lenne, hogy összeszedjék maguk a szoftverfrissítés szempontjából is minél gyakrabban, minél frissebb szoftvert tudjanak ráküldeni, mert ha igen, akkor ez megalapozhat egy hírnevet, és a Signature szériának lehet majd utódja, vagy lehetnek majd különböző egyéb tagjai, mert egyébként maga a koncepció, a kialakítás, a megvalósítás és a teljesítmény, valamint az a tudás, amit ez a telefon képvisel, az megfelel annak az árazásnak, amit ők kitaláltak hozzá, és ilyen szempontból mi egy tetszett plecsnivel búcsúzunk el ettől a készüléktől. Van egyébként egy írásos tesztünk, ahol megnézhetitek a fényerőtáblázatokat, meg a benchmarkokat, a tesztfotókat és a tesztvideókat is, ez benne van a Mobil Arénán, illetve benne van, hát fönn van rajta, szóval betettem ide a linket a leírásba, hogyha érdekel további a telefonról, akkor nyugodtan kattints rá. Ha pedig úgy érzed, hogy ez egy hasznos videó volt, és szeretném még ilyeneket nézni, de nem vagy feliratkozva, akkor egy óriási lehetőség kapujában állsz, mert a körülöttem levő gombok megnyomásával ezt meg tudod oldani. Ha pedig már feliratkozva nézed ezt a videót is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet. Találkozunk nagyon hamarosan egy következő videóban. Sziasztok!